Első két vendégünk már itt is van a stúdióban, Bősz Anett és Burány Sándor. Kezdjük csak, jó reggelt kívánok, köszönjük szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. Hát mindjárt kezdjük is, nincs is olyan, hogy hát majdnem a legfontosabb, mert ez a legfontosabb, a háború, amit az egész világ szeretne most azonnal megszüntetni. Mindenki a saját módján persze próbálja ezt kezelni, kommunikálni, minden szónak valószínűleg most nagyon nagy, vagy még nagyobb jelentősége van. Tegnap egyébként ugye tüntetés volt az orosz követség ellen, nem tudom, hogy kint voltak, ott voltak, kint tartózkodtak-e, és hogyha igen, akkor miről tudnak beszámolni? Én egyéb programok okán egészen röviden tudtam jelen lenni a tüntetésen, de fontosnak tartottam, hogy ott legyek, és megmutassam a külvilágnak is, hogy aki csak tud, ki kell, hogy álljon Ukrajnáért, Ukrajna függetlenségéért, és az orosz agresszor ellen. Azért ezek olyan üzenetek, amelyekben azt gondolom, hogy minden jó érzésű magyar polgár, illetve talán mondhatom, hogy az egész világon ki tudunk állni, és fel tudunk sorakozni. Pontosan tudtuk egyébként a tegnapi napon, hogy a mai napon arra fogunk ébredni, hogy hány halálos áldozat van, hány sérült van, illetve hogy a menekültekkel hogyan kell bánnunk, és milyen kötelezettségeink vannak velük szemben. Egészen elképesztő, hát a földutakon húzott bőröndök és a karon ülő gyermekekkel érkeznek gyalog, nemzetiségre való tekintet nélkül nyilvánvalóan azok a menekültek, akik a háborús övezetet elhagyni kívánják. Tényleg szavak nincsenek, ki kell állnunk Ukrajnáért. És a legfontosabb, hogy amilyen gyorsan csak lehet békét teremteni, tűzszünet legyen. Mindennél rosszabb opció a háború. Tehát annál rosszabbat elképzelni sem tudunk. Ennek minden szörnyű következményével ez az első, amit mindenáron meg kell akadályozni, minden olyan eszközzel, diplomáciai eszközzel elsősorban, amivel ez lehetséges. Ne felejtsük el, hogy határainktól nem messze, és háború dúlhat. Tehát ezt nem valonnan távolról, az űrből figyeljük, hanem ez itt van a szomszédunkban, de ha nem itt lenne a szomszédunkban, és nem érintene kárpátaljai magyarokat is ez az egész konfliktus, akkor is mindennél fontosabb lenne a béke. Ugye a tegnapi ellenzéki tüntetésnek volt pár fő követelése, abból Márki-Zay Péter itt tegnap este a Voxban bejelentkezve már azt mondta, hogy abból az egyik legfontosabb az, hogy ítélje el ezt a háborút, azt megtette Orbán Viktor, és azt is már elmondta, hogy abszolút a NATO és az uniós szövetségeseink álláspontját osztja. De azzal folytatták a tüntetésen, hogy egyrészt követelik a Paks 2 engedélyezési eljárás befejezését, az úgynevezett orosz kémban kizavarását, illetve hogy Szijjártó Péter adja vissza a Lavrovtól kapott orosz érdekek szolgálataért kapott kitüntetést, így fogalmazott az ellenzék. Nyilván ez az utolsó, ez egy szimbolikus kérdés, de a másik kettő az alapvetően nem képezi részét a szankcióknak eleve? Hát ugye két orosz bank ellen ezek a szankciók életbe fognak lépni, hamarosan vagy már életbe léptek. Az egyik az, amelyik finanszírozza a Paks 2 beruházását, a másik a Sberbank, hogyha jól mondom a nevét, amit van Budapesten, és elég sokszor beszéltünk annak érdekében, hogy ezt a bankot paterolják ki Magyarországról, mert ez egészen egyszerűen egy kémbank itt Magyarország területén. Ezt nem lett volna szabad létrehozni sem és beengedni Magyarország területére. Ez a finanszírozási része. De hogyha mármint a nemzetbiztonsági része, de a finanszírozási része, hogyha az leáll, elvágják a nemzetközi kapcsolatait az összes orosz fontos banknak, akkor Paks 2 finanszírozása is leáll, de ez csak az egyik része a paksi problémának, hiszen a Rosszatom engedélyezési eljárása eddig sem volt, hogy mondjam, olyan finisben, hogy azt mondtuk volna, hogy hátra lehet dőlni, bár én mondjuk Paks 2 ellenes vagyok, félreértés ne essék, mert nem azért szurkolok, hogy ez a beruházás megvalósuljon, de gazdasági szempontból nézve az engedélyezési eljárása a Paks 2-nek, illetve a finanszírozásnak egyaránt most lóg a levegőbe. Hát ugye itt a legnagyobb kérdés most ezek után, ugye a finanszírozás. Mi történik akkor, hogyha a világ megvonja, ugye ezt emlékeim szerint egyszer fordult elő az elmúlt évtizedekben, ezt a bizonyos SWIFT rendszert az orosz bankrendszerben, pénzügyi rendszerben. Ugye akkor ott az átutalások, a pénzügyi tranzakciók teljes egészében ellehetetlenítik az országot. Így van, térdre kényszerítik az orosz gazdaságot, és ezen keresztül elvágják a világtól gyakorlatilag. De az uniós partnereket is, tehát hogy azért nagyon sok szállam. Ebben önöknek igazuk van, de mi egymást tudjuk segíteni. Maximum Kína marad Oroszország számára, az egy nagy kérdőjel egyébként. Még hadd utaljak vissza egy pillanatra a Paks 2-vel kapcsolatban arra a szára, hogy a Paks 2 testvérberuházásra
beruházásának tekintett finn atomerőművet egyébként most minimum felfüggesztik, meg lehet, hogy leállítják. Igen. Ugyanígy az engedélyezési eljárás vége fele jártak már, ugyanígy 2014-ben kötötték a szerződést, de ott már bejelentették a leállítást. Szerintem nem arra kellene várni, hogy az Oroszország elleni szankciók majd pénzügyileg megfojtják a Paks 2 beruházást, hanem ebben a magyar kormány, ha lépne, az egy politikai üzenet lenne, hogy nem kérek többé az orosz agresszor politikai barátságát. Ez ugye most teljesen érthető, hogy mi beszélgetünk itt a stúdióban, hogy egészen 10-30-ig, alapvetően 90%-ban mi is erről a kialakult helyzetről beszélünk, ugye, de azért az is nagyon-nagyon fontos, nem is tudunk elmenni mellett, tehát ugye április 3-án Magyarországon választások lesznek. És nem véletlenül kezdtem azt a beszélgetést, hogy nyilván innentől kezdve, tegnapi naptól számítva minden szónak, minden kijelentésnek borzasztó nagy jelentősége van. Hogyan kell viselkednie önök szerint az ellenzéknek, hogyan kell viselkednie a kormánynak egy ilyen kialakult helyzetben, vagy most azt el lehet mondani, hogy most Magyarország van, most olyan helyzet van, ahol nem lehet széthúzás, nem lehet egymást, nem tudom én, feleslegesen a kampány miatt ócsárolni, bántani, kritizálni. Hát válasszuk ketté a dolgokat. Tehát ugye attól nem tudtunk eltekinteni, hogy Magyarország Orbán Viktor vezetésével most abban a helyzetben lavírozta magát, hogy mi egy orosz barát ország vagyunk, szemben Európa összes többi országával. És itt vége a pávatáncnak. Tehát ahol előveszik a késeket, ott nem nagyon lehet táncolni. Ezt csak azért bátorkodtam, bocsánat, Durány úr, megjegyezni, mert Márki-Zay Péternek ugye tegnap volt megint egy olyan kijelentés, ami sokaknak ugye nem tetszett, mint hogyha Orbán Viktor februárban azért lett volna kint Putyinnál, hogy egyeztetett volna ugye a háború lépésére. Igen, úgy fogalmazott, hogy Orbán nem békemisszióra, hanem háborút előkészíteni. Igen. Ment erről posztolt. Az biztos, hogy ez a látogatás elősegítette azt, hogy Putyinnak a keze szabad legyen. Az összes többi államfő, aki elment Putyinhoz, az egyértelmű célra ment, hogy Ukrajnától el a kezekkel. A magyar tárgyaló delegációnak ilyen mondatáról kint nem hallottuk. Nem lehet pontosan tudni, hogy órákon keresztül miről tárgyaltak annál a hosszú asztalnál, de semmi jele annak, hogy Orbán Viktor akár csak egy kicsit is le akarta volna beszélni Putyint arról, hogy Ukrajnát támadja meg. Most egy kis türelmet szeretnénk kérni, mert hogy Makai Józsefet tudjuk kapcsolni, Kijevből a 168 óra főszerkesztőjét. Jó reggelt, hallasz minket? Jó reggelt. Jó reggelt kívánok! Ugye tegnap is, amikor legutoljára egy kollégánkkal beszéltél, akkor mondtad, hogy éppen a kijárási tilalom kezdete előtt értél vissza a szállodába, és akkor minden hír arról szólt Ukrajnából, illetve Kijevből, hogy mi történik éjszaka, és a legfrissebb hírek azok voltak, hogy most hajnaltájt robbanásokat lehetett Kijevben hallani. Volt olyan ukrán megnyilatkozás, ami arról szólt, hogy ez az ukrán rakéta elhárító rendszertől származott, mert hogy elhárították az orosz rakétákat. Más hírek szerint pár kilométerre vannak az oroszok az ukrán fővárostól. Hallottatok-e robbanásokat? Ezek honnan származtak? Lehet-e tudni? Hallani lehetett a robbanásokat. Ennek pontos okát még nem tudni, de nyilván, hát, tulajdonképpen a végkifejletet tekintve ugye mindegy lehet, de hát ez annak a jelen volt, hogy kéne támadják az oroszok továbbra is. És most arra gondolok, hogy vagy orosz rakéta csapódott be, vagy rakétát, vagy pedig az ukrán légvédelem és elhárítás működött, de mindenképpen lassan az oroszok egyre közelebb vannak, ugye egyes hírek olyan 25-30 kilométerre teszik a csapatokat, és az egyik irányból. A másik irányból pedig ugye nyugatról érkeznek, ugye Csernobil elfoglalása után Kijev felé kinyílt az út, arra számítanak Kijevben, hogy körbeveszik a várost, és elkezdődik az ostrom. A civil lakosságról mit tudsz elmondani, Józsi? Hát azt, hogy nagyon keveset látok belőlük. Mármint nyilván nemrég pár perce értik véget, vagy 40 perce értik véget a kijárási tilalom. Az emberek most kezdenek valamit csinálni, de hát a legtöbb bolt, kávézó, bármi zárva van, valószínűleg ma is. Zárva marad egész nap. Egyébként, ugye, aki tehet, elmenekült Kijevből,
olyan maradt, akinek nincs hova mennie, nincs pénz elmennie, vagy nem szerzett üzemanyagot. Elég nagy sorok vannak a benzinkutakon, korlátozták a kiadható üzemanyag mennyiséget. Hát üres a város. Köszönjük szépen egyelőre. Szépen a nap során még igyekezünk téged elérni, vigyázz magadra. Köszönjük. Köszönjük szépen. Itt a menekültek helyzetét már egy fél mondattal említették, és ugye a beköszönésben azt is mondtuk, hogy kiderült az éjszaka során, hogy Magyarország mindenkit beenged Ukrajnából, akármilyen állampolgárságú is legyen, és ideiglenes védelemre jogosultként ismeri el őket. Az is elhangzott, hogy nem cél nagy menekültáborokat létrehozni, hanem mindenkit a lehető legemberségesebb körülmények között elszállásolni szeretne a magyar fél. Mi más tudunk tenni? Van itt még valamilyen igény az ellenzék részéről, amit kellene csinálni a kormánynak? Hát nem csak a hatalom mellett kell erre felkészülni, hogy Budapest is bejelentette, Karácsony Gergely főpolgármester bejelentette, hogy Budapest is felkészül nagyszámú menekültek befogadására. Rövid távon az ő befogadásuk és biztonságuk a legfontosabb, azt gondolom. Vannak itt alkérdések, például nagyon sokan menekülnek cicával, kutyával, és ez most kicsit mosolyogtatónak hangzik, de gondolják el, hogy akik gyorsan összepakolják az utolsó ruhát és útra kelnek, nem akarják otthagyni a négylábú családtagokat sem, akiknek vagy van friss oltási papírja, vagy nincs, és ugye jelenlegi állathatósági szabályok szerint őket nem lehet beengedni, és mindnyájan kint rekednek. Tehát erre egy ilyen fontosnak tűnő részletkérdésre is kell megoldást találni, az első és legfontosabb, hogy a nagyszámú menekülteket biztonságba tudjuk. Én úgy látom, hogy egyébként erre a kihívásra első körben a kormány elméleti és gyakorlati síkon is jól reagált. Az lenne fontos, hogy valóban az emberséget azt meg tudjuk őrizni, illetve a határon való áthaladásnak a biztonságát. Azért azt aláhúznám, amit a honvédelmi miniszter is elmondott, hogy muszáj tudni hatékonyan átellenőrizni az érkezőket abból a szempontból, hogy mi van náluk ilyenkor ezekre a menetekre, nehogy rácsatlakozzon valaki, akinek fegyver, bármi veszélyes dolog van, tehát valószínűleg meg kell erősíteni azt a határvédelmet és az ellenőrzést, és arra hadd világítsak rá, hogy amit képviselőtársam említett, és valóban itt az egy dolog, hogy egy élet munkáját egy pillanat alatt kell hátrahagyni, gyerekekkel egy szál bőröndel, de valóban így van, hogy a négylábú barátainkért most már mozgalmak indultak európai szinten, hogy az ő biztonságos átfaladásuk. Én teljesen véletlenül tegnap este bukkantam egy civil Facebook csoportra, azt hiszem az a neve, hogy segítségnyújtás Ukrajnának, és ott mindenki, amit tud felajánl, tényleg a ruhától az élelmiszeren át a pelenket, házi állatorvos is jelentkezett, sőt, fuvarokat ajánlanak az emberek, hogy mennek a határhoz és hozzák akár Budapestre vagy más nagyvárosokba az embereket, szóval, hogy itt kb. Az van, hogy mindenki tud segíteni. Példaértékű példaértékű és nagyon gyors, és azonnal segítségnyújtás, így van, ami érzékelhető, tapasztalható az emberek részéről. Ellenzék egyébként szervez valamilyen ilyen közös megmozdulást, vagy a segítségnyújtásnak valami közös eljutatási formáját? A kormány intézkedések mellett nyilván kell civil segítség is. Nyilvánvalóan ott leszünk az összes olyan civil szervezet mellett és tagjai között, akik konkrét segítséget adnak. Illetve fontosak az ellenzéki vezetésű városok is, mert ahogy Sándor elmondta az imént, Budapest már jelentkezett, de az elszállásolás, illetve egyéb segítségnyújtás, a nagy intézményrendszerek nyitvatartás és kapacitás bővítés az nagyban függ egyébként attól, hogy a kormány végre hajlandó legyen az önkormányzati vezetés. Még egy gyors kérdés, gyors válasz, ugye a presszió minden szinten most nagyon-nagyon sokat számít, mire gondolok? Oroszország több nagyvárosában tüntetések kezdődtek el ugye a háború miatt, több sportoló is jelezte már, hogy nem szeretne egy ilyen országot képviselni, mint Oroszország. Nálunk Budapesten is volt ugye a tüntetés, önök szerint ez folytatódik-e, folytatódhat-e? Szerintem igen. A cselgáncsozók világából hadd említsek egy olyan képet, ahol két kiskamasz egymásba kapaszkodva, ukrán, illetve orosz zászlóval a hátán állnak a tatami szélén. Azt hiszem, hogy ezek az üzenetek is rendkívül fontosak lesznek. Köszönjük szépen! Köszönjük! És köszönjük!